Sziasztok! Az Adi iskolának a csapatja vagyunk, és ezen a mi kis videónk, ahol megkérdezzük az utca emberét, a csapattársainkat a kérdésekről, amiket kaptunk. Igen, hát igazából az iskola így jó a színvonala, a felsőoktatásnak főleg. És mennyivel volt másabb egy olyan országban élni, ami nem tagja az Európai Uniónak? Hát szerintem ugye nyelv, aztán kultúra is sokkal másabb, politika, meg az egész ilyen hitvallás. Nagyon jó, szabadságérzetet ad. Én még abban a korban születtem, amikor nyugati országokban nem lehetett szabadon utazni, és ma pedig teljesen szabadon egy személyigazolvány kártya segítségével. Te korosztályod szabadon tanulhat tovább, akár középiskolában, akár egyetemen. Nos, ez lett volna a mi kis videónk, az Adi iskolát képviseltük, és ne felejtsétek, ha képben vagytok az Európai Unió működésével, az csak pozitív.